Sziasztok! A 23-as év összegzőjét hoztam a női energia kollektív számára is. Tehát ez egy csoportenergia, sokféle nő története lesz majd itt hallható. Alapjáraton azért kérdések mentén fogunk haladni, de én majd igyekszem többféle variációban ezeket megfogalmazni, jó? Ugye az első kérdés mindig az ilyenkor, hogy mi az a kártya, ami összegzi a 2023-as évet, vagy hát azt az évet, amit épp hátra hagyunk. Ugye ezt most csak azért fogalmaztam így, mert van, aki nem most fogja ezt megtalálni, hanem egyszer csak ezt a videót, és ezek azért lehetnek épp akkor valakinek aktuálisak, mikor épp megtalálja, jó? Általában is jellemző, hogy akkor futtok bele valami könyvcímbe, vagy film mondatába, vagy rádiós hírekbe, vagy bármibe, amikor épp föltettél egy kérdést, és ott a válasz, jó? Nagyot nevettem, mikor megláttam a Kardok királynőjét. Azért nevettem nagyot, aki nem ismeri a csatornát, az nem tudja még, hogy a női energiánál, amikor ezt a kártyát, ezt a csomagot használom, akkor majdnem mindig a Kardok királynője története folytatódik, szinte így szó szerint sorozatszerűen, de itt most nyilván nem az ő történetéről van szó, hanem inkább arról, amit a Kardok királynője kifejez. Miből állt az ő egész éve? Azt hiszem, hogy határszabást tanult meg a női energia kollektív nagyon nagy része ebben az évben. Én először azt mondanám, hogy volt egy ilyen megfigyelési szakasz ő benne, és megértett dolgokat, ugye egy érett női energia, királynői energia, általában a passzivitás, befogadás szokta jellemezni, de a Kardok királynője ugye a mentálisával erős. Nem tudom, melyik levegős jegyet képviseli pontosan a Kardok királynője. Nem is pontos, nem asztrológiai jellemzést szeretnék itt nyújtani, hanem inkább azt, hogy én néha úgy érzem, vagyis nem néha úgy érzem, hanem úgy érzem, hogy van egy olyan csoport, akinek először is önmaga számára kellett határt szabnia, vagy még kell is határt szabnia. Majd az olvasás későbbi részében látni fogjátok, hogy ez például kiket fog majd jelenteni. Tehát vagy túlzásba esik bizonyos területen, vagy azon a területen esik túlzásba, hogy másoknak próbál megfelelni, és ezt kell abba hagynia. Tehát nem mások lájkját kell keresgélni, hanem önazonosnak kell lennie. Tehát sokan jöttetek rá, hogy ideje, hogy önmagatokat képviseljétek, és te másoknak próbáljátok tetszeni. Én úgy érzem, hogy ez főleg ilyen anyassággal is kapcsolódó nőkre különösen érvényes, sőt, úgy érzem, hogy mivel a Kardok királynője általában egy idősebb nő, lehet, hogy van köztetek olyan réteg az anya csoporton belül is, akiknek mondjuk kirepültek a gyerekei, és vagy nyugdíj előtt áll, szóval valamilyen életszakaszváltást is érzek itt egy csoport egy részénél, és ugye ott valahogy meg kell állni a helyedet majd, amikor hirtelen eltűnik mindaz, amivel eddig foglalkoztál, és akkor mi lesz helyette? És ugye sokan a nyugdíjig halogatják azt, hogy ők boldogok legyenek, vagy azt csinálhassák, amit szeretnének. Én azt hiszem, hogy most már egyre több nő érzi a kollektívon belül is, és a saját életén belül is, hogy itt az ideje, hogy ő most legyen boldog. Miért kéne azt későre halasztani? Itt az ideje, hogy önmagam legyek, és az önmagam boldogságán dolgozzak.
Úgyhogy ez a határszabás, ez mondom részben mások felé fog irányulni, vagy irányult is már, tehát sokatoknak már ez az év nagyjából erről szólt, de lesz köztetek olyan csapat is, ahol önmagatokat kell kordában tartani majd, jó? Tehát az évösszegzés lényege, hogy egy picit a mentálisba vagy inkább, mint az érzelmekben. Talán meg is próbálsz kivonulni mások érzelmi drámájából. Tehát lehet, hogy a gyereknevelésben is ezt csináltad, ha házas vagy, akkor a házastársal kapcsolatban is ezt csináltad. Esetleg a munkahelyeden is megpróbáltál egy picit kivonulni mások drámájából, tehát tök jól tudod, hogy mi a te problémád, és hol kezdődik a másik problémája. Na most ez nem jelenti azt, hogy kegyetlen a kaddok királynője, egyszerűen csak érzi a dolgok határait. Jó? Tehát én nem érzek ebben hidegséget, bár valószínűleg a környezet, aki megszokta, hogy eddig mindig ugrott anya vagy a nagyi, az most nem akar annyira ugorni, ez valószínűleg meglepő, de akkor sem a hideg szívűségről van szó, inkább mondjuk azt, hogy a hűvös fejről van szó. Jó, tehát a dráma az az, hogy a tudatalatti átveszi a hatalmat, és forró fejűvé válsz, jó? Mit kell maga mögött hagynia a női energia kollektívnak? Mondjuk így a mai holnapi nappal. Tehát a december 31-i 12-es harangszóval, persze tudjátok, hogy ez nem itt szokott zajlani a váltás. Én azt mondanám, hogy magatok mögött kell hagyni. Mit kell elengedni leginkább? Hát én meglepődtem, hogy a remete jön. Kicsit hasonlóan, tehát amit itt az előbb is mondtam, hogy kivonul a dolgokból. Lehet, hogy ez azért is történt meg, mert ugye ő autentikus énné szeretne válni, az önmagát szeretné képviselni, ami azt jelenti, hogy sokszor kell majd nemet mondani másoknak, valószínűleg néha a saját magának is, de nem úgy, ahogy eddig. Tehát nem mások miért nyomta el magát, hanem most ő maga fogja szabályozni önmagát. Ezt valószínűleg itt értette meg, tehát az is lehetséges, hogy ez a kivonulás mások drámájából, ez azt is jelentette, hogy sokszor vonult el a szobába könyvolvasás ürügyén, vagy szívesen volt egyedül, de hát, hogy még moziba, színházba is egyedül ment el, vagy nem a családdal, hanem baráttal, vagy nem tudom. Szóval úgy gondolom, hogy egyfajta igazságkeresésben volt a női energia, de tudjátok, hogy a remete az azt jelenti, hogy önkéntesen vonul ki a társadalomból, maga választja ezt az elvonultságot, szüksége is van erre, hogy az igazságot megtudja. És mi az igazság? Hát az, hogy ki vagyok én, mit csináltam eddig, hol tartok most, ezt akarom-e folytatni, vagy változást szeretnék. Általában ez a magány, amit itt lehet tapasztalni, hát nem tudom, lehet, hogy most nem akarok itt senkit megbántani, de lehet, hogy a házasságotokon belül is érzitek ezt a jól elérdegélünk egymás mellett című részt, de ezzel nincsen gond. Én úgy gondolom, hogy az embernek igenis szüksége van arra, hogy egy picit önmagával is legyen. Tehát nem jó, ha folyamatosan társaságban vagy, nem tudsz feltöltődni, nem tudsz önmagaddal találkozni. Tehát a remetességnek azért alapvetően van helye. De amikor egy férfi elmegy edzeni, azért valahol ott is erről van szó, hogy ő most egy picit kivonja magát a családi elvárások, kötelezettségek, stb. Ugyanígy a nőknek is erre szüksége van, és ezt most már lássátok be ti is, jó? Tehát itt az ideje, hogy te is feltöltődjél valahol máshol is.
Jó, de még egyszer mondom, nem lázadok a családok ellen. Egészen másról beszélek. Ahogy a telefonod is lemerül az állandó használattól, és töltőre kell tenni, te vajon az állandó adás után hogy töltődsz fel? Adsz még többet? Értitek? Tehát erről beszélek. Ezt a másik kártyát csak azért vettem elő, mert utána néztem nagyon szerettem a Taró titkai című nagy arkánumokat tartalmas csak. Két magyar nő, ugye a festőnő is magyar, illetve aki írta a szöveget is magyar, egészen más szempontból közelítenek a hagyományos kártyákhoz. Csak azt szeretném megmutatni, hogy ugye a sötétség, mert általában erdőbe vonultak el régen a remeték, vagy ilyen, mit tudom én, hegyek közé, barlang mélyébe, és hát mi lakik a sötétben? Hát a félelem. Mik a félelmeim, mik tartanak vissza az utamon, és nagy örömmel láttam itt egy kis alkímiai lombikot, tehát tulajdonképpen ez a félrevonulás, ez arról szól, hogy az ember megértse. Tehát, hogy a szellem megvilágítson dolgokat számára, felismert igazságok által. Ezek az igazságok önmagáról is feltárulnak. Tehát simán látja a saját sötét oldalát, vagy rossz tulajdonságait, vagy a bogarasságát, vagy a oda vakkantását másoknak a normális kommunikáció helyett. Jó, de én úgy gondolom, hogy ennek a belső keresésnek, tehát önmagam keresésének azért alapvetően a szellem ad egy támasztékot, ami megvilágít. Ugye? És kígyó, az itt most nem a kísértés kígyója, hanem a bölcsességet, az okosságot jelképező kígyó. És itt jön be az, hogy tudjak határt szabni, értsem, hogy ez az ő drámája, és nem az enyém. Emlékszem, mikor a PET meg a TET módszert olvastam, a Gordon módszert, ha esetleg így ismeritek, tehát, hogy nem akarom most részletezni, hogy miből áll a módszer, de az a lényeg, hogy mindig meg kell kérdezni, hogy ez kinek a problémája. Az enyém, az ővé, vagy a kettőnké. Tehát nagyon fontos, hogy az ember így értse, hogy mi az, ami tényleg az övé, és mi az, ami nem az övé, és akkor ennek megfelelően tűnhet úgy, hogy te kivonulsz, vagy határokat szabsz, de erre szüksége van mindenkinek. Annak főleg, aki képtelen magának, vagy hát akár másoknak határt szabni, majd lesz itt egy ilyen helyzet, szituáció, sőt szerintem 2, úgyhogy fogjátok érteni, hogy ez miért ilyen domináns itt most. Tehát ez volt az, hogy mit hagy magad mögött, tehát én azt mondom, hogy a remetesség időszakának vége. Tudod, hogy mit nem akarsz már, és azt is tudod, hogy az igazi önmagadat szeretnéd most a világ elé tárni, és én egészen kitágult a szemem, hogy a nagy sötétség után egyből a nagy fény következik, vagyis a nap. Tehát, hogy mit vigyél magaddal erre az évre? Hát nekem rögtön az ugrott be, egy fényt, meleget, optimizmus, boldogságot. Nem tudom, hogy érinte valakit konkrétan a gyerek, akár saját téren, akár unokailag, vagy mit tudom én, környezetben, a szerelmednél, bocsánat, hogy ezt mondom, de ez is lehetséges. A gyermek mindig egy új kezdetet jelent. Tehát én azt hiszem, hogy nagyon optimistán indulsz neki ennek a 24-es évnek. Én úgy érzem, hogy minden esélyed megvan arra, hogy optimistán nézze be a jövőbe. Úgy értem, hogy az eddigi munkád alapján látom itt. Megint mutatom itt is a
Taró titkai című csomagból a napot, ugyanis itt egy újabb téma fog fölmerülni, ami szintén a női energia kollektívban nagyon sokatoknak ugye a kérdése, főleg a személyes olvasásokon tapasztalom, tehát a párkapcsolatok, vagy esetleg az ikerlángi vonulat. Tehát úgy érzem, hogy van ebben a női energiacsoportban egy jó nagy csoport, ahol egy párkapcsolati várakozás van, szó szerint. Tehát van valaki, aki iránt ott a szerelem, talán kölcsönös is volt az elején, de mit tudom én, szeparáció van, és tök jó lenne összejönni, és sikerül le ez a 24-es évben, gondolom felteszitek ti is ezt a kérdést magatoknak. Na most én azért nem egészen ezt a részét szeretném itt a nap kapcsán magyarázni, hanem azt, hogy ugye az érzelem és az értelem általában egy ellentétes erő, majdnem azt mondtam, hogy ellenséges erő. Most hirtelen egy ilyen kívánság jött fel bennem, hogy de jó lenne, ha ez nem csak a párokra lehetne igaz, hanem úgy az emberiség unblockjában, tehát az egészben is, hogy ez egy egységbe áll össze. Ha nem is most ne naptári dolgokra gondoljátok. Tehát most nem arra van szó, hogy a 24-es év január 1, 0 óra 0 percétől a december 31, 12 óra 00 perc. Tehát nem, ne ilyen mereven próbáljuk ezt átgondolni, hanem az a lényeg, hogy egyesülnie kell a kettőnek. Ahogy a férfiak inkább a fejükben vannak, és hogy is mondjam, néha figyelmen kívül is hagyják az érzelmeket, ugyanígy a nőknél, meg a racionalitás az, amit ugye gyakorolni kell, de ez nem ellentét. Ez csak egyszerűen kétféle megközelítése a világnak, sőt, valahol azt is tükrözi, hogy ki mire van nyitva. Jó, de úgy tűnik, hogy most talán össze kéne hangolni a fejet és a szívet. Tehát, hogy valahogy nem a yin-yangban kéne lenni, hanem az üresség, a wu-ban, a teljességben. Jó? Vagy akár a taót is mondhatnám. Jó, tehát azt kell magaddal vinni, hogy tudod, hogy mit akarsz. Én ezt az önbizalommal kapcsolatban is érzem. Megvilágosodott számodra, hogy mi a teendőd. Lelkes és energetikus vagy, hiszen végre tudod, hogy mi az a cél, ami felé haladni akarsz. És én úgy gondolom, hogyha még emellé sikerül harmonizálni magadban az értelmet, érzelmet, vagy csak a mindenkiben ott lévő férfi és női energiát, akkor ez egy csodálatos év lehet bárki számára, nem csak a női energia számára. Következő kérdés, hogy mit indíts el a jövőre, vagy mire fókuszálj, és hát én döbbenten láttam az ördögkártyát így megjelenni. Elő is kerestem itt is a másik variációt, de előbb nézzük meg ezt, jó? Tehát tök furi, hogy az ördög maga is le van kötözve, majdnem úgy, mint régen az őrültek házában, bocsánat, hogy így fogalmazok, de tehát a mentális kórházakban, hogy le kellett kötözni a dühöngő őrültet, de ugye a Biblia szerint ugye az ördög meg van kötözve. Igaz, majd a nagy fény előtt szabadon lesz engedve, vigye, akit csak vihet áldozatként. Én nem hiszem egyébként, hogy ez lenne az isteni szeretetjele, de oké. Mondjuk azt, hogy nézzétek, tehát az a fura, hogy maga az ördög is meg van kötözve. Általában csak úgy szokták ábrázolni, hogy ő így marionettként irányít, általában egy pucér férfit és nőt. A hagyományos képeken ilyen furcsa farkaik is vannak, mintha ők is ilyen
nem is tudom, vadállatkák lennének, hát gondolom az állati egónak a tükrözése akar lenni. Itt megint csak azt érzem, hogy valami a párkapcsolattal, szerelemmel van. Lehet, hogy a vágyak tagadása volt eddig, vagy ugye itt említettem, hogy vannak olyan házasságok, ahol csak egymás mellett élnek, abszolút kihűlt ez a fajta vágy, nevezzük nevén, szóval a 18 karikás dolog, és hogy ezért az elfolytás, mint olyan, az ugye általában ilyen szélsőséges magatartásokhoz tud vezetni, tehát lehet, hogy ehelyett őrült konditerembe járás van, iszogatásban, sörözgetés a foci meccs előtt, és akkor jól elhisz. Most ne haragudjatok, senkit nem akarok megbántani, csak próbálok ilyen szélsőséges dolgokat mondani. Éjjel-nappal netezel, nem bíz kiszakadni annak a bűvöletéből, tehát van egy ilyen, vagy félrelépések sorozata. Ugye? Tehát máshol keresem azt, amit otthon nem kapok meg, vagy nem is akarok elköteleződni, jó? Amúgy minden, ami anyagi, tehát minden, ami az 5 érzékszervvel kapcsolatos, nyugodtan lehet a tárgya ennek. Nekem még az anyagiak üldözése is eszembe jutott erről, de én azt hiszem, hogy furcsa módon a női energiának valahogy ezt a tüzet kéne magából kiengednie. Na most, ha van, ugye mondtam, hogy van egy öncsoport ebben a női energiában, ahol, hát, hogy is mondjam, nem tudja magát kontrollálni. Tehát, vagy akár én a női energiánál általában társfüggőséget szoktam különösen érzékelni, aki már tapasztalta az ikerláng szeparációs szakasz elején ezt a szinte őrületes obszesszivitást az illető iránt, tehát tényleg olyan, mint hogy picit beleőrülnél abba, hogy állandóan rá kell gondolnod, de ez is nyugodtan ide sorolható, jó? És ugye itt is tök érdekes, hogy el vannak választva egymástól, miközben a vágyaik egymás felé hajtanák őket, de még annyi minden más van, amit akár az ikerlángoknak le kell győzni, akár egy tök sima párkapcsolatban, tehát az a minimum, hogy mondjuk házas legalább az egyik fél, vagy mindkettő, vagy gyerekek is vannak, szóval nem olyan egyszerű azért a vágyaknak mindig engedni, de hát az emberre azért kísértésbe esik. Itt kísértőnek is hívják, vagy inkább kísértésnek hívják. Én azt gondolom, hogy ez bármiféle olyan dolog, ami arról szól, hogy az ego útján menjél. Tehát erre fókuszáljál. Tehát figyelj erre, hogy az rendben van, hogy bizonyos mértékletessége nyugodtan igenis lehet a 5 érzékszernek, hogy is mondjam, jót tenni, csak a láncok ne legyenek ott, meg a szélsőséges túlhajszolás, túlerőltetés, eltúlzás, tehát hogy a mérték, a kontroll, tehát egy picit át kell hozni a határszabást, és ez az, amikor magadnak kell határt szabni, és most nem a karácsonyi szilveszteri falatozgatásra, iszogatásra gondolok, hanem ugye a mindennapokban felmerülő egyéb kísértésekre. Amúgy az ördögön kívül meg itt volt a botok királynő, és héten eszembe jutott, hogy mikor még egy másik csomaggal akartam ezt csinálni, előugrott ez a igazából csak 2 kártya, ez most jött vele, jó, és rájöttem, ez igaziból itt szerepelt, hogy mit hagyjon maga mögött. De most érzem azt, hogy idevaló ehhez az ördög, illetve a botok királynőjéhez, mert miről van szó?
Ugye a feltétel nélküli szeretet, akit az uralkodónő anyaként, háziasszonyként, adakozó nőként szokott ő maga azért, az Afrodité is, ha nagyon akarom, meg a Juno is egy személyben, vagy tehát a főisten felesége, meg Afrodité, hát aki ugye a szerelem istennője. Szóval táplálás is a dolga, meg gondoskodni másokról, de azt hiszem, itt lesz az ideje, hogy önmagával kezdjen el törődni ezt az uralkodónő. És amit még én soknak, tehát amit eltúloz, mert ugye az ördög a túlzásokról is szól, a hamisságról, a látszatról, a tudományról, tehát amikor mindent megmagyarázok, ahelyett, hogy az összefüggéseket keresném, mert a sokkal gyorsabb, valami tudományos duma, ami mögé mindent be lehet sovasztani, és akkor nem kell gondolkodni. Amúgy is minden segít bennünket manapság, hogy ne kelljen gondolkodni. Jó, de most ide visszatérnék, tehát én azt látom, hogy van a női energia anyacsoportjában egy olyan csapat, tehát ez egy elég szűk csapat, akik valahogy úgy érezték, hogy nekik folyamatosan támogatniuk kell a családot, és én úgy gondolom, hogy egy picit sokat szólt bele mások ügyeibe. Tehát nekik is ezt kellett, vagy lenne, még majd most fogja megtanulni, hogy kivonulok mások ügyeiből, és igenis rábízom az ő saját útját, hiszen bár az anyák automatikusan meg akarják védeni a gyerekeiket, de nem tudod mindentől megóvni. Nem csak a gyerekeidet, nem. A szeretteidet sem. Ha igaz az, hogy kötelező feladatokkal is jövünk, akkor ezek kikerülhetetlenek. De vannak olyanok, amiben választhatsz. Például, amikor észreveszed, hogy túl sok vagy a családnak, vagy a gyerekeknek, akkor választhatod azt, hogy kivonulsz, de azt is választhatod, hogy végre a saját lábadra állsz, és mondjuk nem háziasszony vagy csak, meg gyereknevelő robotgép, hanem egy kreatív, alkotó nő, valószínűleg az a kreativitás már korábban is benned volt, csak ugye átültetted a családra, az anya, a feleség, háziasszony szerepébe, és közben meg mindaz, amit régen szerettél csinálni, az így valahogy így a háttérbe megy. Na most pár éve szerintem tök jól látszik, különösen a női energia kollektívjában, hogy egyre több nő fordít hátat az alkalmazotti létnek, és vág bele végbre abba, ami mindig is az flóját idézte elő. Tehát azt az emelkedett lelki állapotot, ahol csak úgy röpül az idő, és boldog közben, és csodálatos alkotást hoz létre, van, aki szó szerint is. Tehát, hogy itt lesz az ideje az önállóságnak, a saját lábra állásnak, a önmagamtól függésnek, tehát nem a másoktól való függésnek, és nem is a másoknak való dirigálásnak, jó, hanem én azt hiszem, hogy ez az önirányítási képesség az, tehát majdnem azt mondom, hogy föl kéne nőni a nőknek önmagukhoz, az igazi önmagukhoz. A nap az a mi valódi, eredeti énünk. Tehát annak a jelképez a ragyogó fény, a tudás, a tisztán látással együtt. Tehát itt lesz az ideje, hogy igenis, ahogy itt az autentikusságot fölismerte, és ugye a remetességnél ugyanerre a következtetésre jut, hát akkor most itt az ideje ezt a gyakorlatba is átültetni, jó? És milyen érdekes, hogy most pont az önállóvá válás, függetlenedni, nem hiszem, hogy arról lenne ez, hogy válj el. Szinte így hallottam, hogy most akkor váljak el,
meg így legyek önálló, nem már. Jó, bocs, hogy ezt most így mondtam, de így belevágott a fülembe ez a hang. Nem, még egyszer mondom, ez egy belső megértésből eredő dolog. Nem azért kell csinálni, mert itt hallod a videóban, ebben, vagy a másikban, vagy numerológiásban, vagy asztrológiásban, tök mindegy. Az a lényeg, hogy ennek a megértésnek belőled kell kibontakoznia. Mások nem tudnak semmit rád erőltetni. Minden változásnak akkor jön el az ideje, amikor te akarod a változást. És akkor már arra is képes vagy, hogy ezt meg is csináld. Tehát egy független, önmagát kiteljesített, belső, és emiatt aztán külső bőséggel is rendelkező személyé, autentikus énné kell válni, és nagyon sokatoknak vezet az útja a spiritualizmus felé. Tapasztalom. Évek óta az egyéni olvasásoknál is tapasztalom, hogy e felé tart rengeteg nő, tehát nem is csak az autentikus énje, hanem lassan már a spirituális énje felé tart közületek nagyon sok hölgy. Tehát ez az, amire koncentrálni kell majd, mondjuk úgy, hogy 24-től, vagy amikor épp aktuális neked ez. És a következő kérdés az, hogy mi segít majd ebben. Ez az érmék hetes ugye arról szól, hogy rengeteg lehetőséged van, és tulajdonképpen azt kell eldöntened, hogy majd ebből mit hozol ki. Jó? Lehet, hogy arra gondolsz amúgy, hogy pénzre is szükséged lesz, ha egy vállalkozást el akarsz kezdeni. És akkor most mondom nektek is, mert újabban elég sok mindenkinek kellett ezt mondanom, hogy amennyiben tényleg ez a célod, most azonnal kezd el elfelejteni a de és a csak szavakat. Tehát légy szíves, a pozitív céljaidra pozitívan irányulj. Ha mindig elgáncsolod a de nincs pénzem, meg most hogy kezdjem el, meg nem értek el, tehát saját magadat beszéled le a változásról, tehát figyeljetek már erre oda. Én azt hiszem, hogy abból kell kiindulnod, amit már eleve ott van. Ott vannak benned ilyen magocskákként. Ugye sokszor mondom a hetes érmékhez, hogy meg kell nézni, tehát sok mag el van vetve, és meg kéne nézni, hogy milyen növény hajt ki abból, milyen virága, vagy termése lesz. Tehát itt az ideje, hogy nekiless, és ezt kiderítsed. És ha rajzolni szeretsz, akkor azon kívül, hogy lesz egy papírod, egy ceruzád, vagy valami színeseket veszel, már is neki tudsz állni, tehát nem hiszem, hogy óriási befektetéseket kell ehhez hozni. Az egyéni vállalkozásnál is lejelent egy csomó olyan vállalkozáson, amihez nem kellenek különböző végzettségek, hanem egyszerűen neki lehet állni, csinálni, jó? De én most a kreatívakhoz beszélek alapvetően. Tehát akinek ott van a kincs, ő benne, amit fel is kell fedezned, vagy itt a remete kószakban már fel is fedezted, hogy ja, ehhez értek jól. Például most nemrég mondtam is valakinek, hogyha ilyen finomakat sütés főz, miért nem kezd el ott a szomszédságban megrendeléseket elvállalni? Aztán ez szépen kinövi majd magát, és akkor lehet ugye igazi vállalkozássá alakítani. Értitek? Tehát nem a pénzben kellene gondolkodnotok, sőt, nagyon sokan, főleg aki ugye spiri útra tér a női energia csoportján belül, az nagyon fontos, hogy mi a szándékod, mi az a szándék, ami téged hajt. Tehát, hogyha majd ilyen önálló vállalkozóvá akarsz nőni, akkor szerintem nagyon fontos, hogy adni akarjál. Adni akart a szépséget, ha te egy ilyen alkotó vagy, akár a sütikben, akár rajzban, akár zenében, könyvben, versben, mit tudom én, horgolásban,
makraméban, régi bútorok átalakításában, stb. Nagyon fontos, hogy adni akarjál. És igenis van egy olyan része, hogy csak úgy adod. Csak úgy adod, mindenféle anyagi elvárások nélkül. Szerintem nem jó úgy belevágni egy vállalkozásba, hogy azonnal agyonra akarod magad keresni. Ez egy hülyeség. Van ennek egy folyamata. Oké, és szép lassan, ha tiszták a szándékaid, a célok, nem az a cél, hogy meggazdagodj, jó? Az a cél, hogy mások életét jobbá tegyed. A saját tehetségeden keresztül. Tehát ez a különbség, az anya jobbá teszi a mások életét, hogy önmegtagadással csinálja ezt. Nem. Most bele kell adnia mindenét. Tehát pont az az érdekes, hogy most mindent oda kell adni. Jó, tehát a tehetségedet, a tudásodat, a szép érzékedet, az emberekkel való jó kapcsolat, teremtői képességedet, és így tovább. Tehát azért mondom, hogy szabd magadra, hogy hogyan önállósulj. Itt van egy csomó lehetőség. Nézd magadba, keresd meg, mik ezek. Nagyon sok ilyen célkitűzés segítő anyag van a neten. Szerintem már meg is lehet lassan tőle fulladni is. Ha nagyon akarsz ilyen változást, bele fogsz ezekbe futni, méghozzá pont abba, amire neked van a legnagyobb szükséged. Jó? Tehát ami segít neked ebben, hogy fókuszálj erre az autentikus énné, önállóvá, függetlenné válásban, az az egyik, az érmék 7-es. Itt van a kincsed, te döntöd el, mit kezdesz vele, jó? A másik érdekes módon a szeretők kártyája volt. Azért mondom, hogy jönni fog ez a párkapcsolati téma, és jó, alapvetően itt ugye az angyal a harmadik személy, tehát mint a felsőbb irányítás létezne a párok között, tényleg, tehát az ilyen nagyon mély kapcsolatban ránézés, ő hozzá fogok feleségül menni, vagy őt veszem el feleségül. Szóval van, amit tényleg hozzunk valahonnan, és bizonyos felsőbb irányítás van benne, de azért megmutatnám az igazi válaszút. Itt nem is a szeretők a cím, hanem a válaszút. Jó, ugye Ádámot lehet rajta látni Lilittel, az első asszonnyal, aki ugye homokból, vagy agyagból, vagy nem tudom miből lett gyúrva, Isten lehet belé, de ő egy inkább ilyen nagyon testi lény volt. És ugye utána jön az, hogy az oldalbordából Évát teremtjük. Lilit kicsit kikerült a Biblia történetéből, de ugye nem biztos, hogy most jót mondok, nem is tudom megnevezni, szóval a tórákon kívül van egy másik ilyen hagyománynak nevezett ószövetségi irodalom, ahol például ez a történet is benne van. Jó? Tehát én azt hiszem, hogy konkrétan választani kell majd emberek közül. Galtok királynője, ugye a visszatérő sztoriban, ő egy férjezett nő, aki találkozott az ikerlángjával, tehát ott most pont fordítva egy nő van két férfi között, de ez most mindegy. Én azt mondom, hogy igazából döntened kell. Tehát mi segít téged abban, hogy önálló, független, autentikus, önmagát ellátó, sikeres nővé váljál? De hát ez is. Legyél tisztában az értékeiddel, magabiztos legyél, de nem azért, mert én mondom. Belülről érzed, végre azt csináld, amit mindig is szerettél volna, és ez hozza a magabiztosságot, hanem hogy döntéseket kell tudni majd, hogy mi az, melyik tehetségedet választod, mi kell majd ahhoz, vagy szépen, ahogy így haladsz ezeken a lépéseken keresztül, ott is döntéseket kell hozni. Tehát nem feltétlenül emberek közül kell választanod, bár eléggé lehetséges, hogy tényleg emberek közül is kell választanod,
melyik könyvelő ez vagy az, vegyek-e magam mellé valakit, vagy még egyedül kezdjem, tehát mindenképpen sok-sok válaszút, döntés elé fogsz kerülni. És ugye van, aki viszont abszolút a párkapcsolati vonalon fut. Én úgy gondolom, hogy nagyon sokan a 24-es évben picit az ikerlángoknál így szoktam érezni, fogalmam sincs mi alapján, lehet, hogy álombéli információk alapján, amikre nem emlékszem, mindegy, hogy nagyon sok egymásnak szánt pár fog összekerülni. Jó? De nem annyira vízszintes síkra gondolnék azért ebben. Tehát van, aki és egy ilyenbe fog belemerülni, mert neki az a tapasztalati útja. Van, aki meg azt, akit igazinak szoktunk nevezni, vagy akire most azt hiszük, hogy ő az igazi, tehát ő mellette kell dönteni. Én elhiszem, hogy ilyen rész is van. Én ezt a függetlenséget, én inkább úgy érzékelem, hogy önmagamat képviselni. De ezt a párkapcsolatban is tartani kell. Szóval én úgy érzem, hogy a tudatos párkapcsolatok ideje jön el most már, ahol mindkét fél tudja, hogy tennie kell azért a párkapcsolatért, és ez nem magától jó vagy rossz. Meg nem a másik miatt jó, hanem tudatosan dolgozni kell ezeken. Jó. Ezzel tulajdonképpen az 5 kérdés el is hangzott, tehát mivel összegezzük, mit hagyjon maga mögött, mit vigyen magával, mire fókuszáljon, és abban mi segít. Ugye most jön az, hogy amúgy pedig milyen tanácsok érkeznek az univerzumtól. Én általában a női olvasásokhoz szeretem használni ezt az orákulum kártyát, és hát eléggé meglepődve láttam az ördög mindkét oldalához tartozót. Tehát van itt egyszer az Afrodité, akit már szintén emlegettem, hogy a belső istennőt kell felfedezni, ébreszt fel magadban a belső istennőt tánccal, önmagaddal törődéssel, a saját benned levő isteniség kibontakoztatásával, és ez a testi vonal is benne van, a saját érzékeket, a megengedése, nem elfolytása, a megengedése, hogy kiéljem nyilván normális keretek között, bár lesz, ez most a csomag alját mutatom, a pelé viszont az isteni szenvedélyt kapja, légy őszinte magaddal, mi a szíved valódi vágya. Tehát igenis, őszintén, én úgy érzem, hogy a kardok királynője ebben nagyon jó, hogy őszinte önmagához és másokhoz is. Tehát, hogy nem beszél mellé, meg nem udvariaskodik feleslegesen, tehát nem azt mondom, hogy legázol másokat, de nem. Tehát tudja, hogy lehet valamit úgy elmondani, hogy tényeket hallasz, azzal most mit tudsz veszekedni úgy őszintén. Jó, meg hát az ember azért csak magára ismer ezekben a tényekben, ugye? Általában mások tartanak nekünk tükröt, kérdés, hogy észrevesszük-e, hogy ők a segítőink. Jó? Tehát én úgy érzem, hogy el kell ismerni a belső vágyakat, akár külsővé válva is, és a másik viszont ez a független vonal. Tehát egyszerre van ott a nagyon nővé válás, meg a függetlenedés. A Freya, vagy Freyja, nem tudom sosem, hogy kell kiejteni, aki egy ilyen határozottan menetelős, engedd szabaddá tehát a kalandos oldaladat. Vállalj kockázatot, és légy merész. Én azt hiszem, hogy itt erről az oldalról van szó, hogyha azt érzed, hogy tök jól tudsz csodálatos alkotásokat létrehozni, akkor vágj bele. Most őszintén mi a veszítés ebben, vagy mi a vesztesége ennek? Még egyszer mondom, önmagad megélése legyen a cél, és mások segítése, vagy mások megajándékozása, és akkor ne a pénz, tehát a pénz felől állsz neki, szerintem az eleve egy vesztett ügy.
Tehát igazából nekünk másokért is kell dolgozni, nem csak a szűk családért, vagy önmagamért. Jó, tehát most már ez a vízöntő korszak, tehát itt nem csak rólam van szó, meg a szűk, meg a barátokról, nem. Kicsit tágabb lesz a kör, hogy tudsz másnak adni. Úgy, hogy ő segítsd a fejlődésben, tehát általában ez a lényeg ennek, jó? Vágjál bele bátran, én most ezt látom itt, röviden összefoglalva, Diana, vagyis a Diana, tehát az erdő védelmezője, aki mindig nyilvesszővel látható kezében, de soha nem a vadakat lövi ki, hanem azokat, akik bántják az erdő lényeit, jó? Tehát különbség van. Itt most a fókuszált szándékról van szó, tehát tarts ki ebben, jó? Vedd végig, hozz megfelelő döntéseket, tarts ki a szeretet. Én a szeretőkártyát így is szoktam mondani, hogy szereteten alapuló döntést kell hozni. Jó, és akkor ez legyen a fókuszban, és ezért kell majd mindent megtenni. Tehát az elkalandozó gondolataid, érzéseid, vagy elterelő cselekedeteid helyett fókuszálj a célra, és akkor majd nyomot tudsz hagyni a világban, vagy a világon. Jó? Tehát ez volt akkor a tanácsadó istennők javaslata. A Wisdom of the Oracle, tehát az Orakulum bölcsessége című lapokból nagyon érdekesek jöttek ki, tehát a TikTok nem neked, ideje elmenni, hűséges szív. Ja, ez lehet, hogy ennek a típusú csapatrésznek jön, akiknek egy párkapcsolatot kell felvállalni, esetleg egy másikat elhagyni. És a másiknál lesz egy még kisebb csoport, ahol ennek oka is van, hogy miért is kéne onnan elmenni, jó? De ezt majd a Surrender kártyáknál fogom megmutatni, azaz mindjárt. Tehát itt az idő a változásra. TikTok, lehet, hogy te úgy érzed, hogy már idős vagy, kéne egy pár, attól szeretnél szülni egy gyereket, tehát van akinek ez a TikTok, a biológiai óra, hogy ugye a kívülálló kicsit gonoszan szokták ezt mondogatni. Aztán a Not for You, én azt hiszem, hogy megint ez, hogy döntéseket kell hozni. Mi az, ami épít engem, és mi az, ami nem. De te vagy az, aki ezt tudod, és neked kell ez alapján dönteni, és meg is kell csinálnod azt, amit ott eldöntesz, jó? Itt az ideje elmenni egy új életszakaszba, az énem új fejlődési szakaszába, belevágni az ismeretlenbe, mit tudom én, hova vissza a vállalkozás útja, de ha egyszer minden vágyam az, hogy gyönyörű rajzokkal örvendeztessem meg az embereket, akkor ebbe bele kell vágni. Itt az ideje. És akkor hát nekem ez egy picit ez a párkapcsolatos csapat, bármilyen szinten is, tehát akár szingli, akár házas, elvált, szóval én úgy érzem, hogy ez megint csak az a bizonyos csapat, akik valahogy ebben vagytok itt érintve, jó? De én úgy érzem, hogy annyira sok minden másról is szólnak, tehát leginkább az meg az igazi énet kifejezése felé kell haladnod. Hogy azt most neked vibrációsan megfelelő párral képzeled, de ez az abszolút a ti egyéni utatok, jó? Érdekes, hogy december 30-31 van, és mindjárt átlépünk az új évbe, jó? Tehát, hogy két világ között vagyunk, és én azt hiszem, hogy ez az, amikor még a régi énedbe vagy, és ez az, amikor felvállalod a megújult énedet, az autentikus, igazi, valódi, őszinte, őszinteségen alapuló,
tehetségedet ismerő, önállóságra vágyó igazi énedet, aki magabiztos. Értitek? Majd létszik kommentbe ezt nyomjátok nekem, jó? De főleg egymásnak. Már csak pár kártya van vissza. Amikor a surrendernél nincs a two, akkor azt jelenti, hogy mit engedj el. Jó? Még mindig tanácsok vannak. Engedd el azt a szokásodat, hogy megpróbálsz embereknek megfelelni. Tehát a tetszésükre vágysz, hogy Jaj, de jó, köszi anya, hogy mindig ezt csinálod a kedvenc. bocs, tehát nem ezt mondom, hogy innentől ne fős senkinek kedvencét, de hogy csak ez legyen a fókuszod. Ezt hagyd abba. Ott vannak a te saját tehetségeid is. Ki mondta, hogy ezt föl kell adni? Jó? Azért van, aki meg tudja oldani a családanyaságot és a vállalkozást. Jó, egyelőre még nem túl sokan, de egyre többen lesztek. Mondd el, hogy mik az igényeid, mire van szükséged, és legyél őszinte önmagadhoz. Legyél igaz önmagadhoz. Jó, fókuszálj a saját boldogságodra, ahelyett, hogy mindig mások boldogságát akarod megvalósítani. Ugye, addig is, amíg mások boldogságával törődsz, nem kell a magadén gondolkodni. Ugye, az uralkodó nő, illetve az érmék 3-as energiája mondta ezt, picit inkább a családodat rendezed, mint hogy magaddal törődj. Hát ennek van most vége, sokatok számára. Jó, tehát szokd le, hogy mások boldogságával törődsz a sajátod helyett. Párhuzamosan nyugodtan lehet, de miért kell a tiédet ignorálni? Tudod, lemerülsz, ha a töltőn nem vagy rajta. Jó? Érdekes, hogy itt is a függőségek jelennek meg. Engedd el a függőségeidet, jó? Tehát aki az őrületes sikerláng szakaszban van, vagy nagyon rá vagy kattanva egy bizonyos személyre, mi szerint csak kizárólag ő tehet téged boldoggá, az is egy ilyen függőség, jó? Ez a társfüggőség nevű cucc. Lehet, hogy ezt is majd helyre kell tenni. Akár szerekhez, ételhez, emberekhez, a szexhez, vagy a gyondolgozáshoz, ezekhez érzel ilyen függőséget, cselekedj, és kezd el meggyógyítani ezeket a függőségeket, és cseréld ki ezeket egészségesebb megoldásokkal. Tehát ha túl szélsőségesen bántál magaddal eddig, vagy esetleg mással, akkor itt az ideje ezt tehát a mértékletesség kártyájára, a kiegyensúlyozásra kéne gondolni. Ne tagadd meg, de ne vidd túlzásba. Jó? Igen, na ez az a csapat, akire az előbb céloztam, hogy ki az, akinek muszáj elhagyni majd egy olyan kapcsolatot, ami neki rohadtul nem tesz jót, és íme, félelmetes egyébként, hogy rímelnek egymásra ezek a különböző csomagok. Tehát engedd el az egészségtelen kapcsolatokat. Tehát ahogy itt is ugye ez az őrületes ragaszkodás, vagy az őrületes szexelési mánia mindenféle szerelem nélkül, vagy mit tudom én, megcsalás, becsapás, szóval nagyon sok minden ez a függőség. Itt most inkább felolvasom, jó? Bár szerintem tudjátok, hogy milyen típusú kapcsolatról lesz szó. Engedd el azokat a kapcsolatokat, amelyek nem szolgálnak téged, beleértve az elérhetetlen és toxikus embereket. Megérdemled azt, hogy kincsként kezeljenek mások, és tehát inkább pozitív emberekkel vedd magad körül.
Jó, tehát nem egyszer találkozom személyes olvasásban, és ez Ikerleng drága, az egy narcisztikus személyiség, zavarral szenvedő illető, szerencsésebb esetben rejtett narcizmus, kevésbé szerencsés esetben a grandiózus narcisztikussal, kényszerűek együtt élni, legalábbis most még így gondolják, de nem. Saját érdekedben, a saját egészséged érdekében döntést kell hoznod. Ugye mondtam, hogy lesz olyan, akinek szinte önvédelemből kell ezt a dolgot meghoznia. Jó? Szóval fölösleges ott lennetek egy olyan ember számára, aki nem tud szeretni, hiszen nincs énje, nincs empátiája, semmilyen nincs. Nézzetek utána, hogy mi ez a narcisztikus személyiség, vagy személyiségzavar. Jó, az erős ego is hajaz erre, de az erős ego nem zárja ki azt. Tehát az erős egóban ott van, hogy van egója, de a narcisztikusnak az üresség van ott, és az üresség sosem fog szeretni. Bármit fogsz érte megtenni, egyszerűen képtelen. Képtelen. Nem tud. Jó. Tudom, hogy ezt most nagyon szomorúan halljátok egy páran, de pont ezért hangsúlyozom ennyire, jó? Tehát van egy ilyen csapat köztetek. És ami még van, az viszont az, hogy mit engedj meg magadnak. Tehát minek add meg magad, mit engedj meg. Az az engedj el, ez meg az engedd meg. Nagyon klassz ez a jogázó csaj, legalábbis nekem jó jelképehez. Add meg magad a nem akarásnak. Tehát az, hogy tehát amikor így kontrollálni akarunk mindent irányítani akarunk, kézben tartani, nem. Itt pont arról van szó, hogy hagyd magad vinni. Jó? Azt mondja, hogy hagyd abba, hogy erőködsz. Az élet művészete azt jelenti, hogy a flow-val haladsz, ahelyett, hogy megpróbálnád erőszakosan irányítani a folyót. Érted? Tehát az áramlattal haladjál. Egyébként szólok, hogy aki spirituális úton jár, vagy meghozta azt a döntést, hogy végre a saját élet útjára tér rá, tehát térjünk vissza ez a rajzolóhoz, tehát, hogy végre a művészetét meg szeretné osztani, mások is boldoggá váljanak. Amikor ő alkot, ő a flow-ban van, az áramlásban. Amikor a többiek nézik a képeit, ők is az áramlásba kerülnek. Ami pedig azt illeti, hogy az életutadat megtalálod, furcsa mód az élet is támogatni kezd téged, tehát hirtelen kiderül, hogy akciós valamilyen olyan kellék, ami neked kéne a festéshez mondjuk, vagy belefutsz emberbe, aki éppen azt mondja, hogy hát nem tudom, kinek a képeit állítsam ki, jaj, hát esetleg megnézed az enyémet. Tehát értitek, egyszerűen ez a flow, ez az, amikor te vagy harmóniában az univerzummal, és ezért az univerzum is tud neked adni. Ha te akarsz kontrollálni, akkor azért se. Direkt azért se. Jó? Nem azt mondom, hogy mint egy kamasz, de vagy mint az ördög, aki ugye a nagy ellenmondó. Szóval nem üldözni kell, hanem megengedni. Nagyon nagy különbség, jó? Tehát ezt próbáljátok meg, és a csomagolját akartam még mutatni. Mi szerint, na ez a legnehezebb, tehát add meg magad a bizalomnak. A hitnek, a bizalomnak. Bízzál magadban és a döntéseidben. Ne hagyd magad elsodorni más emberek erős véleményének, ugye narcisztikusnak csak ilyenje van. Csak lealázó, téged megsemmisítő beszólása és stb. Tehát, hogy ne
dőlj be mások véleményének, tarts ki a magadé mellett, bízz abban, hogy jól gondolod, és jól választottál. Akkor is, ha nem látod az utat. Tehát, ha még bizonytalan az, hogy mi is lesz ott pontosan, de most képzeljétek el, akkor Kolumbusz se induljon el, meg a Vasco da Gama se, meg senki se, a Cook se, Cook kapitány se. Értitek? Tehát van, amikor el kell indulni, akkor is, ha fogalmat sincs, mi van ott a végén. Sőt, tehát ez a bizalom. Jó? Cselekedj, és legyél magabiztos, hogy a helyes ösvényt választottad. És higgyétek el, hogy ezek igazolni fognak titeket. Igazolni fogják a saját döntéseteket, ehhez két dolog kell, igazából autentikus akar lenni, és igazából mások hasznára, vagy segítője akar lenni. Vagy másoknak örömet akar. Tehát nagyon fontos, hogy a mások iránti cucc is ott legyen. Önmagadat is tiszteld, és a többieket is. Nagyjából ez is benne van. Utolsó két kártya jön. Ez a Power of Love című kártya, a kreativitás kártya benne volt a Surrender kártyák között, valamiért oda keveredett, de látjátok, hogy a kreativitás itt van. Tehát a kreativitás az az alkotást jelenti, amikor a semmiből létrehozod a valamit, akár egy sütés-főzés kapcsán is, vagy a papírlap, víz, meg festék, meg ecsettel is tulajdonképpen semmiből hozod létre a műalkodásodat, jó? Szeretsz megvalósítani új ötleteket, innovációkat, tehát új megoldású módszerekkel, és a megvilágosodást próbálod formában önteni, jó? Tehát a kreativitás, én úgy érzem, hogy ez arra jön, hogy igenis bátorítsanak benneteket a saját, autentikus életutatok megtalálásához. És az, hogy igenis bátran mi itt vagyunk, segítünk, csak kezd el. Ez vonz minket oda, és akkor tudunk segíteni, ha te ezt elkezded. Nem csak álmodozóról, hanem nekiállsz. És itt pedig a harmónia, amúgy rendesen állt, csak így oldalra fektettem. Harmónia azt jelenti, hogy képes vagy érezni szerető, kiegyensúlyozott kapcsolatot mindennel. Tehát ez lesz az, amikor autentikus vagy, az életutadon vagy, azt csinálod, amit kell, ezt így is fogod egyébként érezni, ha nem az elején, akkor menet közben ez jönni fog ez az érzés, és mások is megerősítenek majd a visszajelzéseikkel. Az a fura, hogy most már nem vadászod, és mégis jönnek majd a visszajelzések. Tehát minden arra fog utalni, hogy ott vagy, ahol kell lenned, azt csináld, amit kell csinálni. Jól döntöttél, jó helyen vagy, jókor. Tehát ez a harmónia pillanata. Jó, önmagaddal is harmóniában vagy, és az univerzummal is. Nem tudom, kell lennél több. Hát kedves női energia, én őszintén kívánom ezt magunknak. Nem az a lényeg, hogy a 24-es év, jó, hanem az, hogy ez a feladat, elfelé haladjatok, és én nagyon nagy bátorságot, sikert, bizalmat kívánok számotokra, hogy ennek neki is tudjatok állni, és nagyon szívesen várlak majd vissza benneteket, akár ehhez a videóhoz kommentelni, akár majd a 24-es évet lezáró ilyen évösszegző videónál, amikor majd arról számoltok be, hogy ezek hogy sikerültek, esetleg, hogy nem álltatok neki, és maradtatok a régi úton, jó? De én inkább a sikertörténeteket szeretem látni, mert azok másokat is motiválnak. Nagyon köszönöm, hogy végignéztétek,
hogy egész évben is támogattatok ezzel, illetve hogy a kommentjeitekkel nekem is visszajelzést adtatok, és egymást is segítettetek, és szerintem ennél maradjatok is meg. Ez egy nagyon jó szokás, és köszönöm szépen, és hamarosan találkozunk egy újabb videómban. Sziasztok!